B. Einstein, az óceán felfedezői. Felfedezők, most indulás, 100 kaland vár, mind más és más. Felfedezők, most indulás, 100 kaland vár, mind más és más. Hűs a víz és éget a nap, hullámok hangja ringat. Együtt játszik sok jó barát, mókázunk egy életen át. Felfedezők, felfedezők, felfedezők! Hajrá! Sziasztok! Most épp egy sziklás tengerpart felé tartunk. Hű, már látom is! Mindjárt leszállunk. Velünk tartotok? Szuper! Nyomás! Explorer friends, how are you? Come along with us and we'll learn something new. Mi az a sziklás tengerpart? Kitűnő kérdés, Tinker. A tengerpartot strandnak is nevezzük. Ez a fajta strand pedig tele van sziklákkal. Mi? A strandra megyünk? Vagyis a partra? Juhú! Fú, most már értem, miért is sziklás ez a tengerpart. Az meg micsoda? Azok az állatok ott medvefókák. Mi lenne, ha megvizsgálnánk? When you're feeling curious and you want to know, take a closer look and your mind will grow. Mi az a medvefóka? Kitalálom. Egy fóka, ami medve. Majdnem, Dean. A medvefókának vastag bundája van. Miért heverésznek a sziklákon? Mert pihennek. A medvefóka az ideje nagy részét a vízben tölti. A parton pihennek, és itt vigyáznak a borjaikra is. Micsoda? A kis bocikra? Nem úgy értettem, Tinker. A fókakölyköket borjaknak nevezzük. Hé, a kiskutyát is kölyöknek hívjuk. Megyek, segítek nekik pihenni. Most már többen vannak. Tudnak úszni? Hát persze. A fókakölykök a dagálytóban tanulnak meg úszni. A dagálytóban? A sziklák által körülzárt sekély tavacskában. Szia! De puha bundád van. Ahogy mondod, a medvefóka bundája puha. Puha a tapintása. Egy anyag tapintását akkor érezzük, amikor megfogjuk. Vannak még puha dolgok ezen a strandon? Ez a szikla nem puha. Nem, az a szikla kemény. Ez a toll viszont puha. Úgy van, ügyes vagy. A szikla kemény, a toll meg puha. Ez a pokróc is puha. Pihenjünk megint. Hé, nézzétek, hogy csámpáznak a medvefókák. Hű, de gyorsak lettek. A medvefókák az úszonyaiknak hála gyorsan úsznak. Ti is eljöttök velünk úszni? Nyomás! Milyen szépen siklanak a vízben. Úgy van, Tinker.
A medvefókák le tudnak merülni, és sokáig a víz alatt tudnak maradni. Nézzétek, játszanak! Úgy van. A medvefókák nagyon játékosak. Épp úgy szeretnek játszani, mint te, Dean. Deannél jobban senki sem szeret játszani. Fur seals like to play with their friends all day. Let's play with our friends and hope the day won't end. Up, down, turn around. I go up, you go down. Up, down, let's play. Up, down, all day. Fur seals like to play with their friends all day. Let's play with our friends and hope the day won't end. Hű, micsoda napunk volt. Elfáradtam. Én is. Akkor pihenjünk, mint a medvefókák. Hogy hangzik, Dean? Dean? Ma megtudtuk, hogy a medvefókák testét vastag bunda fedi, a kis fókákat pedig borjúnak hívjuk. Megtudtuk, mi az a kemény, és mi az a puha. Már csak egy dolgunk maradt mára. Bulizzunk! Bulizzunk! What a day, what a day. It's so much fun. Playing with friends by the ocean. Down below in the water, up on the shore. So much to learn, so much to explore. We're so glad you could play with us. Tinker, Cal, Dean, Neptune, and Opus. What a day! What a day! It's so much fun. Playing with friends by the ocean. Jó, hogy itt voltatok. Gyertek máskor is. Ne feledjétek, felfedezni jó,